Ó, nem így, nem való. Kicsit kisebbre. Csináld. Jó! Még egyszer. Csináld. Így rakjuk el a kirakót. Ez csalás. Ó, ez túl nagy volt. Hogy kilőtte? Jó. Úgy kell ellentem. Amekkorát lőtt. Mi így rakjuk el. Ó, Nagyon nagyot. Egy kis szar. egy kis pöckölő. Egy kis pita. Így mondja. Csináld. Hí, beleesett a hajadba. Ó. Következő. Jó. Ez a fénykép hülye. Én nem szeretek fényképezni azért. De ne lőj ilyen nagyokat. Jó. Vége. Kész. De. Cheese. Cheese. Szia.